Most az üvegszövet erősítést fogjuk felragasztani a szárnyközépre. Elég nagy mennyiségű epoxit kell bekevernünk, úgyhogy ajánlatos már itt egy műanyag porrat használni majd az epoxi bekeveréséhez, illetve a nagyobb mennyiséghez nélkülözhetetlen egy digitális mérleg, amivel pontosan ki tudjuk mérni mind a két komponensnek a tömegét, és akkor biztos, hogy egyenlő arányba kerülnek bele a pohárba. Illetve ami szintén nagyon fontos, egy gumikesztyűt használjunk. Kell egy kicsit szélesebb keverőlapát. Ezzel könnyebben el lehet majd oszlatni az epoxit, rákenni ide a habra. Esetleg ecsetet is lehet használni, kinek mi a szimpatikusabb. Legelőször is ki kell maszkolnunk a helyét a szalagnak, hogy ne kenjük össze itt a szárnytövet nagyon az epoxival, és így könnyebben lehet majd egy éles, egyenes szélt létrehozni. Mert hogyha nagyon rücskös lesz az epoxi, akkor ugye a szalag nem fog hozzá tapadni. Ez pedig utólag lecsiszolni az szinte lehetetlen. Hát így nagyjából oda nézem az üvegszövet szalagot, hogy milyen széles. És akkor úgy ragasztok föl egy ilyen csíkot. Ez kb. Így. Így szerintem jó is lesz. És akkor ugyanakkor a távolságra a lemezektől ragasztunk egy másikat. Ha ezt oda teszem, akkor látható, hogy az üvegszövet mellett 3-3 mm a szalag és a szövet között marad. Annyi pont elég nekünk. Ezt vissza lehet itt hajtani a kilépőnél, akkor könnyebben le lehet majd szedni. És teszünk a szárny aljára is. Itt már a szalagok adják a távolságot. Tehát kimaszkoltuk a szárnyat alul fölül. Na most ezzel az üvegszövettel kicsit óvatosan kell bánni, mert a szálak a széléről le tudnak foszlani. Tehát ha nem muszáj, akkor túlságosan sokat ne fogdossuk, csak majd a felhelyezésnél. És akkor felhúzunk egy gumikesztyűt. Mielőtt elkezdjük összekenni a szárnyat, egy nejlont terítsünk az asztalra, hogy ne kenjük össze, ha nem muszáj. Először bekavarok egy kis epoxit, hát nem is kicsit. Fontos, hogy úgy kapcsoljuk be a mérleget, ugye, hogy a mérőpohár az már rajta van. Kinullázzuk. Hát nekem az a tapasztalatom, hogy egy 3-3 g epoxi az bőven kelleni fog. Lehet kevés is lesz. Hopp, kicsit túlszaladt. 3,30, na mindegy. És akkor most kinullázzuk a mérleget, és ugyanannyit a másik komponensből is bele nyomok. Jó. És ezt összekutyuljuk alaposan. Nagyon fontos, hogy hosszú nyitott idejű epoxit használjunk. Én amivel dolgozom az 30 perces, ez azt jelenti, hogy bekavarásútól számítva 30 percig tudunk vele dolgozni. Bár a valóságban ez azért nem feltétlen igaz, mivel hogyha nagy mennyiséget keverünk be, akkor ez az időtartam rövidül.
Az üvegszövetet csak így rázzuk ki a zacsiból. Jó óvatosan meg lehet fogni, mert foszlik egy kicsit. Így. És akkor a szánynak az alsó részével kezdünk. Ezt én mindjárt segítségül hívok, egy pár tekert szalagot alá teszek. És akkor talán úgy lesz. Próbáljuk itt majd úgy kenni az epoxit, hogy a csavarfuratokba ne kerüljön. Ez nagyon fontos, mert utána nehéz lesz kifúrni. Vékonyan bekenjük vele a felületet. És akkor most ide leteszem a szárnyat is. Egy ilyen csíkot helyezzünk rá. Úgyhogy a csík közepére essen pontosan a szárnyillesztés, és így finoman az ujjunkkal ütögessük le. Most nem baj, hogyha vannak olyan részek, ahol látszólag nincs epoxi, nem itt talált a szövet. Meg fogjuk majd melegíteni egy hajszárítóval, és akkor a felhígult epoxi az be fog futni a szövetszálak közé. És pedig átfordítjuk, és bekenjük a szárnynak a felső részét is. Most lehet maradni fog bőségesen epoxi, de azért érdemes nagyobb adagot bekavarni, mert itt, hogyha véletlen félúton elfogy, akkor már nem biztos, hogy lesz idő újat bekavarni, mert addigra annyira meghúz a ragasztó a szárnyon, hogy majd nem tudjuk mozgatni, esetleg ráilleszteni normálisan az üvegszövetet. És akkor most kell a hajszárító, amivel megmelegítjük. A hajszárítót állítsuk a legmelegebb fokozatra, és melegítsük át vele a felületet.
És a felmelegedett gyantát így már könnyebben el tudjuk oszlatni, teljesen felhígul. És esetleg ahova még szükséges, oda kenjünk. Ha nagyon sok felesleges gyanta van, akkor egy papírtörlővel meg lehet itatni. De csak annyi, hogy így a felülethez hozzák, nyomjuk. Nem szabad dörzsölni, mert akkor a szövetet elhúzhatjuk. És akkor még egy picit simítunk rajta kenőlappal. Fontos, hogy itt a szalag szélén is legyen elsimítva. Itt kinyomkodom a buborékot, amennyire tudom. És így fog kinézni. Szépen elsimul. Ugyanezt megcsináljuk alul is. Akkor már érezzük, hogy nagyon tapad hozzá, akkor tovább ne próbáljuk a papírral itatni, mert felszedhetjük az üvegszövetet. És akkor nagyon finoman hozzáérintve a felülethez végighúzzuk rajta a keverőlapot. És itt is a két szélén, a szalagnál elhúzzuk a gyantát. A belépőnél, ha tökéletesen nem simul oda, az nem probléma, úgyis ott le lesz faragva, egy kicsit megcsiszoljuk is. Az nekünk nem jelent problémát. Tehát így néz ki, mikor már le van gyantázva. És ezzel elkészült a üvegszövetezés. Most pedig tegyük le úgy a szárnyat, hogy a gyantázott rész ne érjen hozzá az asztalhoz. Itt szintén a jó bevált csomagoló szalagot itt vehetjük igénybe. Egyik oldalát lesúlyozzuk, itt pedig alátámasztjuk egy másikkal. És akkor szépen hagyjuk megkötni.